Sziasztok! Én Virág vagyok, és a kameránál van az asszisztensem Laura. Sziasztok! Az első videóm egy kártyatrükkel fogom mutatni, ami egy egyszerű szóló kártyapakli, az akciókártyákat az asztalra tettem át, egy azon az asztalon, mert több van. Tehát, én megkeverem a kártyát, leterítem, és megkérném asszisztensemet, hogy húzza ki nekem a sárga 3-ast. Legyen ez. És azért, mert megkéred, a trükkben a végén fontos lesz, hogy tudjuk, melyikeket húztunk. Úgyhogy fel is írom, melyik volt az első? Sárga 1-es. Sárga 1-es. Sárga 3-as. Ja, bocsánat, igen, sárga 3-as volt. Csak egy ilyen S3-ot írok, S.3, és innen már fogjuk tudni jegyezni. És most húzza ki, kérem szépen, a sárga 1-est. Oké, akkor most kell a sárga 1-es. Oké, már egy kicsit előrejebb haladt. Legyen ez. Írja csak fel, sárga 1-es. S1. Aztán húzza ki, kérem, a piros 3-ast. Piros 3-as, legyen ez. Akkor az egy P.3. És én kihúzom a piros 4-et. És ő pedig, vagyis Virág, a P4-et. Akkor sárga 3-as. Megfelel. Sárga 1-es. Megfelel. Piros 3-as. Megfelel. Piros 4-es. Wow! Na, ezt nézzék meg, hogy csinálta. Egy pillanat, és megmutatjuk, és ti is meg tudjátok otthon csinálni. Nézzétek csak meg. Tehát, ugye, ahogy megkevertem a kártyákat, egy kicsit a fél szememmel rápillantottam, hogy itt alul a sárga most 4-es van. Nem akartam ugyanazra a számot. Tehát sárga 4-es volt alul, fogtam, leterítettem, szépen kiterítettem, és megkértem az asszisztensemet, Laurát, hogy húzza ki nekem a sárga 3-ast, de csak adja oda nekem. Sárga 4-es, bocsánat. Én mondjuk kihúztam ezt. Ugye ez volt a piros 9-es, amit most húztunk, és megkértem őt, hogy húzza ki ezt a kártyát, és pedig ezt nem lehet. Tehát Laura, kérlek, húzz ki nekem a piros 9-est. Legyen ez. És arra kell még figyelni, hogy az utolsó kártyát azt nagyon szemközt legyen, hogy lássa, aki csinálja a trükköt, viszont próbálja meg azt, hogy igen, hogy a Laura, vagy én ne húzzuk azt ki. Jó, és akkor most le is rövidítem, tehát én pedig kihúzom akkor az 5-9-est, amit húzott nekem a Laura. És míg a Laura... Ugye én felírtam mindegyiknek a színét és a míg számát. A leírta azt, hogy piros 4-es, ugye? Addig én ezt az utolsó számot, a sárga 4-est ugyan, előre raktam. És akkor megmutattam, hogy sárga 4, piros 9-es, zöld 9-es. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek a videónkat. Reméljük tudtunk segíteni a trükközésben. A következő videónkban egy egyszerű fülsztollas trükk lesz. Ajánlom, hogy nézzétek meg. Köszönjük szépen, én voltam Virág, ő Laura. Szia! És mi voltunk a trükkös csajok. Sziasztok! Hello!